Üdvözöljük a Bakony és a Balaton keleti kapujában, ahol beléphet a mintegy 4000 négyzetkilométer kiterjedésű karstos röghegység, a Dunántúli középhegység legnyugatibb és legnagyobb kiterjedésű, egyben legszebb tájegységébe. Nem csak a rengeteg erdő, de a Magyar-tenger, a Balaton, Közép-Európa legnagyobb tava is pihenésre, kikapcsolódásra csábít. A Balaton világszerte ismert, hiszen ez Magyarország legjelentősebb turisztikai vonzereje. Hozzánk csábít a tó és patak, az erdő és mező. Térségünk a turisztikai látnivalók és természeti látványosságok mellett lehetőségek tárházát kínálja a kikapcsolódásra, feltöltődésre, aktív pihenésre. Látogassa végig a közösség 22 települését, hiszen látnivalók, érdekességek, vendégszerető emberek várják a kíváncsi utazókat. A Balaton-felvidék legjelentősebb Árpád-kori épülete a felsőörsi prépostsági templom, melyet kár lenne nem meglátogatni. Nyugati homlokzati tornyos, háromhajós templom, amelyhez félköríves szentély apszis csatlakozik. Felsőörs a honfoglalás korában már bizonyítottan lakott volt. 1082-ben említik először egy királyi oklevélben, 1269-ben őrsfaluként szerepel. Az őrsi nemzetség már a 12. században is itt élt. Ők kezdték építetni a családi temetkezőhelynek szánt templomot, melynek védőszentje Mária Magdolna, kegyura az ebből a nemzetségből származó Batthyány család. Az őrsi család a templomépítéssel egyidejűleg egy világi prépostságot hozott létre, sokan csodájára járnak a templom kőből faragott Herkules csomóinak. Őskü legfontosabb nevezetessége a kerektemplom, amelynek építéséről és korai történetéről adatok csak hiányosan maradtak fenn. Az ősküiek egy római őrtorony átépítéseként tartják számon, az utóbbi évtizedek művészettörténeti és műemlékirodalma pedig Árpád-kori rotundának, vagyis körtemplomnak nyilvánította. A román stílusú katolikus körtemplom a 12. században épült, szokatlan formája miatt sokáig tévesen török mecsetnek tartották. Az épületet többször renoválták, napjainkban már kulturális rendezvények színhelye. Sóly kis település nagy történelemmel. A hely, ahol állunk, a legenda szerint az a hely, ahol Koppány vezért legyőzte István király. A történészek annyiban módosítják ezt a véleményt, hogy a csata ideje alatt valószínűleg Vajk herceg itt töltötte el azt az időt, itt várta végig, amíg a csatának a kimenetele kiderült. Egy azonban biztos, 1009-ben itt született meg az a királyi oklevél, amely Veszprém püspökének, illetve a püspökségnek királyi falvakat és várakat adományozott, és ez alapján nyugodtan mondhatjuk, hogy a legöregebb magyar építésű falusi kis templom az, ahol állunk, de mindenképpen az ország első számú keresztény emlékhelye. Bár az első írásos említése 1259-ből való, Csajág egy őskori település maradványaira épült. Ha Csajág, akkor Röcsöge. De mi is az a Röcsöge, ami a helyi kulturális egyesület nevében is szerepel? A legendárium szerint a Röcsöge név valójában egy hajdan volt török kapitány neve volt, akit itt talált meg végzete, és a falu határában lévő dombon temették el, amit azóta is Röcsöge dombnak neveznek. Kellemes sétákat tehetünk a településen, felkeresve az emlékparkot Árpád fejedelem szobránál. A 13. században épült kettős kőfedélzetű berhidai templom valóban különleges látvány, a Montater kolostor templom párja. Azt is a történetírók elbeszéléseiből tudjuk, hogy Koppány és István király a magyarság szempontjából sorsdöntő csatát vívott egymással a Király Szent István melletti dombokon.
Vilonya a közelmúltban véglegesen felkerült az érdekes és értékes régészeti leletekkel büszkélkedő települések képzeletbeli térképére, ugyanis a református templom északi részén egy oldalcsarnokot fedeztek fel, ami a magyar templomépítészetben igen ritka dolog. Nem csak kriptát, de egy sírt is találtak ott, amiben egy gazdag nő értékes hajtűit és 2 ezüst pénzérmét is találtak. A vilonyai és felsőörsi templomok kapcsolata e nemrégen feltárt oldalcsarnokos templomban érhető tetten, ugyanis ilyen oldalcsarnokra csak Felsőörsön van példa. Litér nevezetessége a 13. században korai gótikus stílusban épített templom, amit 1784-ben renováltak. A templom legértékesebb része az a kapuzat, amelyet 1961-ben találtak meg, s 1969-ben állítottak helyre. A lépcsőzetes kapubélletben 2 pároszlop helyezkedik el, melyeknek egyikét mindkét oldalon egész alakos szobor helyettesíti. A településen minden év márciusában több 100 zarándok gyülekezik, és Bódi Mária Magdolna litéri munkáslányra emlékeznek. Érte tartanak szentmisét, boldoggá avatása érdekében imádkoznak sírjánál és az általános iskola udvarán lévő szobránál, ahol 1945-ben lelőtte őt egy szovjet katona. A Balatonfőkajári református templom 1793-94-ben épült klasszicista stílusban. Megépítésénél felhasználták az Árpád-kori 13. századi gótikus stílusú Szent Adalbert templom tornyát és alapjait. A templom szomszédságában található a Falu Múzeum. Itt van ez a nagyon szép múzeum, ami otthont ad ennek az állandó kiállításnak, és minden nyáron általában itt szezonálisan vannak kiállításaink. Festményektől kezdve tényleg a textíliáig minden, ami kézműves vonalon elkészülhet. A legendák fonala tovább szövődik a közeli Küngösön, ugyanis a néhány százfős település egyes források szerint nevét a települést alapító 4. Béla király lányáról, Árpád-házi Szent Kingáról kapta. A településen őrzik ezt az élő hagyományt, hiszen van a faluban Kingus park, és évek óta épül a katolikus közösségnek szánt Szent Kinga templom. A múlt megőrzésére szép példa a település szélén kialakított falumúzeum. A térség jellegzetes ételeit, gasztronómiai különlegességeit bemutató rendezvénysorozatokkal hívogatja az ide látogató vendégeket. Bakony és Balaton Gasztrofesztivál, Lecsó Fesztivál, Gombóc Fesztivál, halászlé és vadételfőző versenyek. Tökből nem csak ételek, de rémisztő maszkok, lámpások is készíthetőek. Erre a legjobb alkalom az Almádi Tökfesztivál. A frissen fogott balatoni hal a litéri főzőverseny legkedveltebb alapanyaga. Alapépület rakva, ugyanúgy a zsíron megpirítottuk a hagymát, paradicsom, paprika. Ötvözhetjük a vadat hallal, és már is kiderül, milyen finom a füstölt busajav a vaddisznó alapon. A sűrűn irdalt paprikás lisztben sült keszeget és a gardát is nagy kár lenne kihagyni. Jókedv, zene, tánc, étel, ital, ezért minden évszakban érdemes ellátogatni hozzánk. Köszöntöm tisztesen Alsőörsnek népét, Alsőörs népének népes küldöttségét. Legyen áldott a föld, melynek járjuk borát, áldott legyen a föld, melynek isszuk borát.
kinek van babája, csak én nékem nincsen. Kinek kettő, kinek három, nékem meg egy sincsen. Ha Isten egyen adna, jaj, de megbecsülném, kezét lábát összekötném, ha füstje föltenném. Ha Isten egyen adna, jaj, de megbecsülném, kezét lábát összekötném, ha füstje föltenném. Ősszel az aranyló szőlőfürtök csalogatják az ide látogatókat, hiszen a Bakony és Balaton keleti kapujában is megteremnek az ismert és honos fajták. A kedvező fekvésű szőlődombon a termelők pincéikben kiváló minőségű borokat készítenek. A főkajári pincesoron finom borokkal, házias ízekkel várják az ide látogatókat. Ez a Karika hegyi pinceszer, ez a leglátványosabb, legismertebb. Azt kell mondjam, hogy Dunántúlon biztos, hogy egyedülálló, tehát nincs még egy ilyen. ...1690-ben már írtak a Balatonfőkajári szőlőhegyi törvényekről, tehát ott már írásba foglalták. Én azt gondolom, hogy azóta van hagyomány itt a Főkajáron is a borkészítésről. Itt azért könnyebben alakul ki a társaság, könnyebben találják meg egymást az emberek, jól érezzük magunkat. Egy-egy alkalommal összejövünk, vagy vendégeket várok, vagy jönnek hozzám, mindig jó szíven mennek el, és öregbítik Főkajár pince soráról a híreket, illetve a saját készítésű borunkról. A házi pörkölt mellé a Balatonkenesei Katica pékség magyar kézműves remek címet viselő hamuban sült kenyerét kínálják a házigazdák. A Katica pékség 1991 óta működik. Az ősrégi technológiát próbáljuk üzemi rendszerbe beépíteni. Például itt van a hamuban sült kenyerünk, ez a szép nagy kenyér. Nagyanyáink receptúrája szerint készül. Ez azt jelenti, hogy kovászos technológiával. A hagyományos ízek miatt az élesztőnek a felhasználása minimálisra csökkentődik, és a felhajtó erőt valójában a kovász adja a terméknek. Ezen túlmenőleg gyártunk még körülbelül 200 féle terméket. A termékeink alapanyagaként igyekszünk helyi termelőktől felvásárolni az itt előállított termékeket, például a dió, megy, alma. A jófajta borhoz jól esik a kemencés lángos, amit helyben készítenek. Ha házias ízekre vágyunk a szabadban, a langalló sütés fortéjait is elleshetjük. A legegyszerűbben elkészíthető étel a botkenyér, melyet a gyerekek is szívesen megsütnek. Az otthoni sütéshez, főzéshez az őstermelőktől tudunk friss, minőségi termékeket vásárolni a helyi piacokon. A 42 éves múltra visszatekintő Pétfürdői Kertbarátok Egyesület tagjai évről évre eredményesen szerepelnek termékeikkel a helyi és országos kiállításokon is. Fazekas vagyok, sütőfőző kemencés edényeket készítek. Villanysütőbe, gázsütőbe, kemencébe nagyon jól lehet használni. Az edények nem csak sütnek vagy főznek, hanem egyszerre sül és benne az étel. Hátizsákot fel, túrabotot a kézbe, irány a Bakony. Jól esik ilyenkor a nyárson sült szalonna és a kolbász.
Hova is vezethetne útunk, ha szeretjük az erdőket, a kirándulást, mint a Bakonyaljára, Jászsdra. A Gaja-patak közel 2 kilométer hosszú, mély és meredek falú Szurdok-völgye vízesésével az egyik legkedveltebb kirándulóhelyek egyike. A település határában a Gaja-patakon egykor 9 vízimalom működött, ma már csak 2-nek maradt meg a fölülcsapó vízikereke. Ezt mégis 16 évvel ezelőtt vettük meg, mi elsősorban egy csendes nyugodt tanyát kerestünk, csak láttunk benne fantáziát, hogy felújítjuk a vízimalmot. Tehát adott a bemutató jelleggel tud működni maga az épületben lévő szerkezet, tehát a látogatók meg tudják nézni működés közben a gépeket. Azon kívül egy picit kibővítettük a palettát is, aki esetleg egy kicsit ínyenc, az megkóstolhatja, illetve vásárolhat a saját készítésű kis kuriózum lekvárokból, tehát általában erdei gyümölcsökből készítünk, ostából, somból, csipkebogyóból, kecskesajt készítéssel is foglalkozik. Vannak kisebb-nagyobb állatok, amik általában mindegyik úgy van kiválogatva, illetve úgy van meghagyva, hogy természetesen szelíd legyen. Tehát a lovakhoz nyugodtan oda lehet menni, akár a fülét, farkát lehet kuzogatni, akkor sem főket fölrúgni, megharapni. A kecskékkel szintén ugye ez a helyzet, hát a nyuszik meg magukért beszélnek, az igazából vadnyulat, én még nem igazából láttam. A közelben találhatók a térség jelentős ipartörténeti emlékei, a tési szélmalmok. Mivel a település határában vízmalmok hajtása